Ismét Nagymegyeren szerepelt Zámbó Jimmy. Idézzük most fel egyebek között, hogy mit hozott itteni rajongóinak, milyen gondolatokkal, érzésekkel, tervekkel él. Hölgyeim és uraim, színpadon a király, Zámbó Jimmy! Üdvözlöm Zámbó Jimmyt itt a Studio Plus TV vendégeként Nagymegyeren. Ha jól tudom, már többször jártál itt Dél-Szlovákiában, ez hányadik alkalom? Te végül is azt hiszem 5-szörre vagyok kint. És mindig itt voltál Nagymegyeren? Itt volt a főhadiszállásod? A utóbbi három alkalomban igen, itt voltam. Miért? Hát jó lenne, ha megtudnánk. Ja. Hát először is én nagyon szeretem ezt a környéket, ezt a kis erdőt. És hát ezeket az embereket, akik itt dolgoznak ebben a, nem tudom mi ez, kis üdülőtelep. És hát lakik itt egy család Megyeren, akiket szintén nagyon szeretek. Szóval ez befolyásolta azt, hogy én végül is itt vagyok. Most a turnéd, a következő turnéd, ami éppen most van soron, és szombaton fogsz föllépni itt nálunk Nagymegyeren. Milyen repertoárra készültél? Tehát az elmúlt évek lemezeimből válogattam össze, amik úgy éreztem, hogy talán valamivel mozgékonyabbak, és azokat hoztam el. Tehát az elmúlt 6 lemeznek az anyagát. Mondjuk, ha már itt járunk a turnénál, a közönség gondolom, hogy picit másabb, mint nálatok ott Magyarországon, illetve Pesten. Hát annyiban másabb, hogy valamivel visszafogottabbak, tehát nehezen bontakoznak ki, de hát szuper jó bulik voltak. Hát majd meglátod szombaton. A koncertezés ugye hát nagy kondícióval jár, illetve hát járna, ha igazán mindent bead egy zenész, énekes. Te hogy tartod ezt a kondíciódat meg? Mivel? Tehát, ha időm van, akkor vagy a gyermekeimmel joggingolunk, vagy lovazom. Múltkor, amikor itt voltam, akkor itt egy kedves állatorvos barátom elhozta a lovát, és itt is óriásit lovagoltunk. Nekem is van a saját lovaim, úgyhogy nagyon szeretem a lovakat, és ez a sport az, amit igazából csinálok. Említettel a gyermekeket, akkor éppen a következő kérdésem lett volna, ugye, hogy ki is derül belőle egy nős vagy több női nézőnk, biztos kíváncsi volt erre. Mikor nősültél? 14 éve élek békés házasságban a feleségemmel. Van 3 szép fiam. 15 éves a Krisztián, 9 a Sebastián, és 3 hetes a pici. És ők is a zenei pályát fogják választani?
de nem nagyon, szóval végülis az, hogy szeretik a zenét, az egy dolog, de egyikük sem kifejezetten a zenére foglalkozik, inkább a motocross az, amiért meg vannak hallva. Te mikor ismerkedtél meg a zenéléssel? Hát gyermekkoromban már odahaza rádió gyermekkorosában kezdtem énekelni, aztán zeni általános konzervatórium, örökké ezt csináltam. Számodra mi lenne az ideális zenekar, illetve zenész, akivel szeretnél te játszani, illetve énekelni? Mert ugye mostanában énekeled Demis Roussosnak a lemez anyagát, de gondolom van egy távlati célod is. Mit szeretnél még elérni? Tehát tavasszal a lemezére énekelek vele egy duettet. Hát az, hogy valakivel énekelni, az nem annyira, szóval nem egy álmom, tehát azt, hogy most valakivel énekeljek. Hát van még nagyon-nagyon sok tervem, amit szeretnék megcsinálni. Egyet hallhatnánk? Hát mondjuk egy Billboard lista. Szóval valahol szeretnék ott menni Billboard listán, de hát... És akkor most, ha már ezt mondod, akkor mi az akadálya itt a volt kelet-európai országokban, hogy egy ilyen hangorgánumú énekes, mint te, betörjön az európai, illetve az amerikai zenei piacra? Tehát erre lett volna lehetőségem, hogyha én tehát is elköltöznék Magyarországról. Tehát ahhoz, hogy akár Nyugat-Európát vagy Amerikát valamilyen szinten be tud venni, ahhoz ott kell élni. Tehát olyan szerződéseket kínáltak, amik kötöttek volna ahhoz, hogy a családommal menjek ki. Most én 3 évig éltem Amerikában, tehát nem sok kedvem van elmenni Magyarországról. Ennek kiabáljam. Szóval jelen pillanatban nem szeretnék. Az még nem működik, hogy otthonról. Tehát Magyarországon sincs olyan menedzsment, hogy most éppenséggel, tehát akár a Warner, akár a BMG, bármelyik, az, hogy átjött Magyarországra és beilleszkedtek a magyar hanglemez kiadó kis cégekhez, nem azt jelenti, hogy ők menedzsmentet vállalnak föl, tehát hogy menedzselnek is. Tehát akkor végül is az akadálya ennek a család? A család meg az, hogy nem akarok elmenni, tehát volt módonban, én nagyon nagy hobbó voltam, tehát mondom, hogy 3 évig éltem Amerikában, dolgoztam kint, és azon felül Finnországtól, Norvégiától kezdve én nem akarok elmenni, Tehát jól érzed magad itthon? Jól, így van. A szószos értelmét, tehát ez nem demagóg duma, hanem én nem akarok elköltözni Magyarországról. És ehhez meg az kellene, hogy amúgy nem nyúl beléd senki sem. Tehát úgy nem fognak beléd fetszölni mondjuk $50 millió, hogy te most Magyarországról, szóval ez így nem működik. Ez úgy működik, hogy egy 5 éves szerződést aláírsz, és akkor az szörött, okostól, vonostól megvett téged az a menedzser. Ez meg nincs kedvem. Mi volt a legnagyobb elismerésed zenei téren, ha már itt tartunk Magyarországon? Tehát az utóbbi 5 évben, ami díjak voltak, szerzői díj, előadói díjak, azokat mind megnyertem. A Jóistennek hála minden lemezem gyémánt lemez lett. Hát a legnagyobb ami nekem boldogság, az mindig azok a díjak, amik közönségdíjak. Tehát vannak szakmai díjak, nagyon boldog vagyok, és nagyon örülök annak is, de igazából azok a díjak izgatnak jobban, amit a közönség szavaz meg. Így lettem most 95 év sztárja is, tehát volt egy ilyen szavazat otthon, hogy ki 95 legnépszerűbb, legkedveltebb popsztárja, és ezt is én nyertem. Ugye ezeknek nagyon örülök, mert ez a közönség dönti el. Tehát nincs benne umbulda. Tehát ez nagyon sok koncertezéssel, turnézással jár, ezt hogy bírja a család? A gyerekek, a feleség? Tehát nem olyan boldogan, főleg gyermekeim. Nejem meg azért már megszokta, szóval nekem ez a szakmám, ez a munkahelyem, ez az életem. Tehát ez épp ahogy akár te feleséged, vagy bárki más felesége tudja, hogy a férje. Szóval nekem ez a munkám, én ezt csinálom.
Számodra a feleséged, ő az ideális nő? Abszolút. Abszolút ő, igen. Mivel vett le a lábadról? Annak idején. Tehát ez megfoghatatlan. Az a nejemnek semmi köze a szakmához, ő büntetőjogász. Ezt nem, te meg tudod magyarázni? Nős vagy? Nem vagyok. Hát szóval nem tudom megmagyarázni. A bájosságával, a csinosságával, és aztán ez fokozódott, ahogy megismertem. Nem sokan csinálnak ezt végig, amit ő végigcsinál mellettem. Tehát akkor ha az emberi értékeknél felállítanál egy sorrendet, akkor mi lenne a legfontosabb két ember kapcsolatában? Tehát a dalokban általában írok erről, sőt többnyire erről írok a két ember kapcsolatáról. A tolerancia. Mindenfelől a tolerancia. Tehát, hogy bármi probléma van, toleranciával meg lehet oldani, meg kell ülni, meg kell beszélni, vagy uram, bocsánat, ki kell kiabálni. Tehát a tolerancia hiányzik most is Európában, ugye, amit látunk Jugoszláviában. Te, ha gondolom nem akarsz politikus lenni, de mint zenész, mivel a zene nem ismer határokat, hogy oldanád ezt meg? Van-e valami jó recepted? Hát nem akarok politikus lenni, de olyan szinten politizálok, hogyha ezt úgy veszik, hogy a dalaimban nagyon sokat foglalkozom az emberrel, sőt az emberrel foglalkozom. És hát mindenképpen asztal mellett, tehát és sürgősen. Tehát, ugye a világ pár ember összeülhetne és pikpak megbeszélhetne, hogy most mi újság van. Most mint ólomkatonákkal játszunk, vagy pedig emberekkel. Ti zenészek nem próbáltok valamit csinálni? Tehát gondolok itt arra, annak idején volt ugye, tehát Afrikáért egy ilyen nagy koncert, maga Magyarország, tehát a magyarországi zenészek. De tervben van az, hogy egy páran összeülünk és egy olyan dalt próbálunk előadni, illetve próbálunk elvinni más országokba is, ami valahol erről szólna, hogy help of the world, tehát segítség a Földnek, a világnak. Úgyhogy jó volt a kérdés, mert erről szó van, hogy valami ilyesmit elkezdünk. Tehát az úgy néz neki, hogy odahoz egy páran, akik tehetségesek, abszolút nem csak felénekeljük, és akkor megyünk, tehát akár Ausztria, akár, és az ottani sztárok még hozzánk, onnan kimegyünk Amerikába, ott megint csatlakoznak, tehát egy ilyen... Tehát ez végül is egy koncert lenne, vagy csak egy számról van szó? Egy számról van szó, amit egy megfelelő helyen, megfelelő körülmények között előadnánk úgy, hogy az ottani sztárok kapcsolódnak be. A koncert előtt esetleg olyan rossz előjel, ami azt mutatná, hogy na most a mai koncert esetleg nem fog sikerülni. Szokott ilyen előfordulni? Hát még a fekete macskával allergiás vagyok, és a kopogással. Tehát általában leszoktam balkézzel kopogni fád dolgokat. De ha egészséges vagyok, és a Jóisten megsegít, és egészséges vagyok, akkor nincs, hogy nem sikerül a koncert. És ezt már 5 éve csinálom. És általában egy évben 60-70 koncertet megcsinálok. És ez nem működik. Addig dolgozom, amíg megcsinálom a bulit. Most per pillanat, ugye majd vége lesz ennek a dél-szlovákiai turnének. Mi a következő állomás, tehát koncert, lemez, vagy mi jön? Igen, hát elkészült az új lemezem. Ez november közepe körül jelenik meg, és én oda-haza tovább turnézom. Tehát Debrecen, Sopron, aztán van Ausztria, és környéken. Úgyhogy koncertezem. Egy picit távolabbi vágyaid, álmaid, amik megvalósulhatnának, úgy tervezett, hogy meg is fog, gondolom. Hát azt mondtam, hogy azért valamit szeretnék úgy nagyobb volumenben is elkövetni, valami nagyobbat, de hát csak úgy, hogy otthonról.
Hogy viseled ezt a népszerűséget? Mert gondolom azért mindenki veled akar találkozni, megérinteni, téged hallani. Nem születtem sztárnak, szóval nem születtem sztárnak, nem igazán, és nehogy megsértődjön bárki, nem nagyon. Szóval vannak olyan sztárok, akik annak születtek, és imádják, hogyha bárhova sztárolják őket. Igen, én nem. Én nagyon szeretek elbújni. Tehát nagyon szeretek olyan helyre elmenni, ahol nincs ember, és főleg a gyerekeimmel, vagy a magánéletemet megpróbálnám külön tenni. Ezért van tanyám, ezért lovazom, ezért is többek között idejövök, tehát én szeretek elbújni egy kicsit. Feltétlenül szeretném elhozni tavasszal az új lemezemet, és ez a 8 előadás, amit működik, ekkora lelkesedéssel, hogy engem itt várnak, egyszerűen kötelező vagyok eljönni. Ugyanis nekem nincsenek határok, tehát engem nem érdekel a sorompóit, meg ilyesmi. Most itt, ezt most frankon mondom, nem demagóg duma, hogy most a sztár átjött, és én olyan, mint Debrecenbe ülnénk, szóval engem nem érdekel, hogy most itt Szlovákia, vagy amíg egy nyelven beszélünk és egy lélekben érzünk, addig nincs sorompó. Te nagyon-nagyon sok boldogságot és egészséget kívánok mindenkinek. És én amilyen szívvel jövök el ide koncertezni, ők olyan szívvel jöjjenek el a koncertre. És érezzék borzasztóan jól magukat, ennyi. Kicsit valahogy oldottabbak legyenek. Tehát ugye elmegyek egy-egy koncertre, ahol iszonyat telt ház van, hála ő Istennek, és akkor borzasztóan sokat kell dolgozni, amíg észreveszik azt, hogy buli van. Tehát nem arról szól a dolog, hogy beülnek, megveszik a belépőt, és akkor így kell ülni, és a vége felé alakul ki valami euforikus állapot, és akkor már kibontakoznak. Oldottabbak legyenek, lazábbak. Az a dolog arról szól, az a másfél óra, hogy ott mulassanak, szórakozzanak. Úgyhogy úgy jöjjenek el, hogy abban a pillanatban oldodjanak föl, és buli van.